rendhagyó tanórán vehettünk részt a dunaharaszti Hunyadi János Német Nemzetiségi Általános Iskolában, ahogy a közeljövőben várhatóan városunk minden 8. osztályos tanulója. Köszönhetően a Veszélyforrások program sorozat legújabb kezdeményezésének, amely prevenciós céllal az adatvédelem, a bűnmegelőzés és a balesetvédelem témakörében került kidolgozásra. Az első alkalommal megtartott előadáson részt vett az önkormányzat részéről Drescsákné Kerekes Gabriella és Horváth Jenő képviselők, a rendőrségtől Magyar Tamásné rendőrfőtörzszászlós, valamint családsegítő megfigyelőként Kopácsi Ferenc. Az interaktív bemutató részleteiről a főszervező Szlekovics Csaba nyújt tájékoztatást. 7 éve rendezzük a Veszélyforrások családi rendezvényt lenne a szigeten, és ennek az apropója volt, hogy mindig keressünk egy újabb szervezetet, hogy minél színesebb legyen az a kis program, és így jött egy kapcsolat lévén, hogy bekerültünk a Adatvédelmi és Információszabadság Hatóság épületébe, és ott Péter Falvi Attila elnök úrral nagyon hasznos egyeztetés, levelezés, személyes tárgyalás alapja volt, hogy kihozhattuk magát ezt a rendezvényt az iskolánkba az ő engedélyével, és az ő engedélyével használhatjuk azokat a kis filmeket, amiket ugye ők gyártottak le. Tehát 3 részből áll, mivel az adatvédelem elég száraz téma, ezért ugye egy tanóránk van arra, hogy ezt elmondjuk a gyerekeknek, 80% adatvédelem, és a maradék 20%-ban pedig életvédelemről, illetve a szimulátoros bemutatóról szól az egész. Milyen szakemberek vesznek részt a program lebonyolításában? Természetesen ez is kikötés volt, hogy ugye bárki nem mondhatja a gyerekeknek az adatvédelmet, ezért egy adatvédelmi, belső adatvédelmi felelős szakember jön minden egyes előadásra, ő mondja el magát az adatvédelmi kérdéseket. Nagyon tetszett egyébként az első, ugye itt a Hunyadi János Általános Iskolában, hogy a gyerekek nem úgy ültek be, mint egy egyszerű tanórára, hanem ilyen kis interaktív volt. Tehát tudtak kérdezni, kérdeztek különböző dolgokat, hogy miért nem lehet feltölteni képeket, milyen adatok, vagy milyen személyes adatokat kell átadni mondjuk egy egyenlenőrnek, mert hiszen pont ők azok, akik ugye ebből a kis közösségből, kisvárosból valószínűleg jövőre már ugye nem ide fognak járni, hanem bekerülnek Pestre, utaznak, onnantól kezdve meg ugye nagyon fontos az, hogy az ők is személyes védelmük az valahol biztonságban legyen. Hát erről szól, hogy az adatvédelem 80%. Utána az újraélesztést, mivel ugye említettem, ez a 7 éves történet, és mindig azt láttam, hogy a Vöröszkeres segítségével ugye ők ott előttem csinálják tulajdonképpen az újraélesztés bemutatót. De mondom őszintén, hogy hát én nagyon sokszor láttam már, de úgy vagyok vele, hogy minél többször látja az ember, annál biztosabban meg tudja csinálni. És ezt az iskolai védőnő segítségével tudtuk bemutatni. Ez is nagyon jó volt, hiszen a gyerekek utána ki tudták próbálni ők is, tehát ők is megnyomkodták a babát, megnézték, hogy ezt hogy milyen erővel kell csinálni, milyen ütemmel, milyen ritmussal, és igen, itt is volt kérdés, úgyhogy szerintem ez is egy pozitív dolog volt. Majd a harmadik rész ugye a szimulátoros bemutató, ez egy, hát mondjuk egy olyan, mint egy részek szimulátor tulajdonképpen, tehát van egy olyan rész, amikor teljesen józan állapotban lehet vezetni egy ilyen kis autót, majd utána át tudjuk állítani természetesen az ő kérésükre, hogy milyen halucinanyaggal legyen megspékelve tulajdonképpen ez a kis játék, és hát nem tudnak végigmenni, hála jó Istennek. Tehát nem az a cél, hogy én nagyon jampi vagyok, mert végig tudok menni mondjuk piáson. Nem, nekem egyetlen egy volt a célom, ugye nagyon sok rendezvényt csinálunk. Nagyon sokszor azt látom, hogy a végén, amikor elmennek, teljesen mindegy, hogy milyen autóba ülnek bele, de hogy jussanak haza. Igen, csak nagyon sokszor olyan autóba ülnek bele, ahogy már a sofőr én láttam, hogy mondjuk ivott, vagy egyéb más cuccot vett magához, és én ezt szeretném kikerülni, tehát ne üljenek be ilyen autóba, érezzék azt, hogy a sofőr milyen állapotban van ahhoz, hogy őket ne vigye így haza. Tehát inkább gyalogoljanak, sokkal jobb ez a megoldás, és én úgy gondolom, hogy maga az egész kis 45 perc, ez egy figyelemfelhívás, egy igazi megelőzés. Mi elmondjuk nekik azokat a lehetőségeket, hogy milyen problémák lehetnek, akár az adatvédelem, akár az újraélesztés, akár pedig egy ilyen egyszerű hazaút, buli utáni hazaútból, hogy kerüljék el, nem mi fogunk helyettük dönteni.
mi elmondjuk, a döntés amúgy is az övéké, tehát inkább mi a megelőzésre szeretnénk szegezni a hangsúlyt. Milyen más fórumokon jelenik még meg a program? Gyakorlatilag most kezdtük, tehát ez egy nagyon hosszú dédelgetett álom volt. Jövő héten megyünk a tankerületbe, ott mind 33 hozzájuk tartozó iskolának az igazgatója fog részt venni. Nekik lesz egy rövid bemutatás, hogy szintén az ő iskolájukba is el tudjuk vinni ezt a programot. Ami még nagyon fontos, hogy ez ugye az iskolák számára teljesen ingyenes, tehát itt nem kerül pénzbe az iskolásoknak. Nekem egy a lényeg, hogy ezt hallják. Pont ez a korosztály az, aki elkezd bulizni járni, ne üljenek már be ilyen autóba, és ne is vezessék majd, hogyha lesz jogosítványa. Egy prevenciós program hatásvizsgálata mindig nehézségekbe ütközik, ugye nem lehet tudni, hogy mi az, ami hat a gyerekekre, illetve hogy mennyi idő múlva. Lesz-e valamilyen utánkövetés, illetve milyen visszajelzéseket kaptak a diákoktól? Visszajelzés az volt, tehát a szimulátort azt mindenféleképpen hoznám be, szerintem, ha itt hagynám is nagyon jó lenne, sőt, töltsök rá különböző rally programokat, mert az még jobban ugye szeretnék. A visszajelzés az elég volt maga az óra. Tehát az óra végén, ugye, amikor az adatvédelmi felelősünk már neki nem volt dolga, tehát ugye folyt éppen az újraélesztés, vagy ugye a szimulátoros bemutató, akkor ő félreállt, mivel az ő része már megvolt, és a gyerekek oda mentek és kérdeztek tőle dolgokat, és ez már egy pozitív dolog volt, hogy mi amitől nagyon féltünk, hogy a gyerekek hogy fogják venni az adatvédelmet, hiszen azért nagyon-nagyon száraz, tehát jogszabályokról van szó, viszont el tudtuk mondani azt, hogy ha bármi problémájuk van, hova tudnak fordulni. Nem vagyok benne biztos, hogy mindenki tudja, hogy van egy ilyen adatvédelmi és információszabadság hatóság itt Budapesten, aki az nyugodtan lehet fordulni zaklatásként, hogyha úgy veszi észre valaki, hogy nem jól kezelik a személyes adataikat, tehát ott lehet tanácsot kérni, be is lehet jelenteni dolgokat, és hála Istennek az ő tanulmányai alapján tudunk haladni, hogy ez a kulcsanet világában, és tőlük kapjuk meg mindig a legeslegújabb információkat, hogy mit kellene bevinni az iskolába, és hogy milyen újabb információkkal kéne halmozni a srácokat. Milyen támogatás mentén valósul meg a program? Egyelőre önálló, tehát saját magunk finanszírozzuk ezt az egész kis programnak a terjedését. A támogatóan vonja magunk az iskola igazgatók, akik beengednek minket egyelőre ide. Hát különböző fórumokat próbálunk megkeresni, de nagyon szeretnénk pályázni, szeretnénk ugye az önkormányzatoktól segítséget kérni, illetve hát olyan cégeket megkeresni, ahol ugye a társadalmi felelősségvállalás mentén ők is tudnának ebbe segíteni. Természetesen mind olyan cég, aki tényleg hiteles, és mondjuk itt működik Magyarországon. Mi lesz a következő állomás? A következő állomás a Rákóczi iskolával ugye megbeszéltük, és ők azt kérték, hogy a februári hónapot hagyjuk ki a felvételik miatt, úgyhogy márciusban náluk fogjuk folytatni itt harasztani, utána a Fürösi általános iskola, illetve már kaptunk lehetőséget Dunavarsályba, ahova szintén március elején fogjuk levenni ezt a kis programot. És hát remélem, hogy ha a tankerületnél minden rendben lesz, ugye szerdán, akkor hát szeretnénk legtöbb helyre jutni. Az iskolában nagy hangsúlyt fektetnek a prevencióra. A gyereprogram 3 éve valósul meg, valamint rendszeresen foglalkoznak az egészséges életmódra neveléssel, testnevelés órákon. Tájékoztatott az intézmény vezetője, akivel a megelőzés fontosságáról, a veszélyforrások kezdeményezéséről beszélgettünk. Először is nagyon örültem ennek a lehetőségnek, amikor Csaba engem megkeresett, és a lehetőségeimhez mérten támogattam is Csabát ebben az elképzelésében. Hát igen, fontosnak tartom, főleg ebben a korosztályban, ahol ez a program is zajlott a 8-osok körében, hogy a drog, az alkoholfogyasztás, az ugye milyen nehézségeket ró a gyerekekre. És mivel kikerülnek az általános iskolából 8. után, egyre félőbb, hogy olyan közösségbe, olyan baráti közegbe kerülnek, ahol hát ezek a szerek előjöhetnek. És mindenképpen fontosnak tartom azt, hogy a gyerekek fel legyenek vértezve azzal a tudással, ami erről szól, és hogy tudjanak nemet mondani ezekre a tiltott szerekre, és ami ennek a programnak még a plusz töltete, az a kis szimulátor volt, amit Csaba hozott, hiszen a gyerekek el sem tudják képzelni azt, hogy drog vagy alkohol befolyásoltság alatt
az embernek a tudata mennyire megváltozik. És ez a szimulátor, amit Csaba hozott, ez nagyon jó példa volt erre, hiszen beültek egy olyan idézőjelbe vett autóba, amit drog vagy alkoholos befolyásoltság alatt vezetett a sofőr, és még számomra és a kollégáim számára, a felnőttek számára is meglepő volt, hogy icipici alkohol vagy drogfogyasztás után mennyire másképpen reagál az ember a volán mögött. Tehát nagyon fontos, hogy a gyerekek ezt meglássák, megtanulják, tapasztalják, és még egyszer fontos, hogy tudjanak nemet mondani. Milyen visszajelzéseket kaptak a diákoktól a program után? Nagyon tetszett a gyerekeknek, leginkább ez a szimulátor, ami tetszett nekik, úgyhogy én azt gondolom, hogy máskor, hogyha lesz lehetőség ilyen programokra, akkor mindenképpen az iskolában, osztályfőnöki órán, vagy akár tanórán kívüli tevékenység során biztos, hogy ezt a programot behozzuk újra az iskolába. A program egyik része az adatvédelemről szólt. Az internet kapcsán fény derült már esetleg az iskolában olyan esetre, amikor a diákot internetes zaklatás érte? Igen, volt már erre példa. Nálunk a számítástechnika órán, illetve az osztályfőnöki óra, magyar óra keretében elő szokott jönni természetesen ez a téma, hiszen ezen a területen is tudatlanok a gyerekek, nem látják, nem érzik át ennek a veszélyét, nem értik, hogy miért nem lehet internetre feltenni olyan adatokat arról, ami a személyiségüket éri, és ez az előadás szintén erre nagyon jó lehetőség volt, illetve kérdezhettek is a gyerekek az előadótól, és azt gondolom, hogy nagyon világosan, érthetően a gyerekeknek szóló nyelven tartotta meg az adatvédelmi biztos ezt a tájékoztató előadást. Nagyon fontos, hogy mindenki jogosult arra, hogy a személyes adatai megőrizzék. Ki az, aki megtudhatja az adatokat? A lényeg az, hogy illetékteleneknek, akivel te megosztod, annak meg lehet mondani. Viszont vannak olyan lehetőségek, amikor tájékoztatást kell kérni, például a neten fölmész, megadod az adataidat, ott már is kezelni fogják ezeket az adatkezelők. Az adatkezelőtől meg lehet kérdezni, hogy milyen adatod, mennyi ideig és miért tárol rólad. Te adtad meg, nem adtad meg, hogyan jutott hozzá az adataihoz. Tehát ez az adatvédelem egyik lényege, hogy információt kaphatsz arról, hogy te milyen adatodat, kezelik ott annál a helynél. Kétféle jogalap van, hogy hogyan lehet személyes adatot kezelni. Az egyik az érintett személy megfelelő előzetes tájékoztatáson alapuló első kitétel, önkéntes és egyértelmű hozzájárulása. Tehát itt egy hármas nagyon fontos kritérium van, előzetes tájékoztatás, önkéntesen kell megadnod, és egyértelműen megadod? Igen. Tehát ez egy teljesen egyértelmű. A másik, amikor jogszabályok, illetve törvények írják elő, hogy kötelezően meg kell adni az adataidat. Például a rendőrigazoltatásnál át kell adni a személyigazolványt, az orvosnál a tajkártyát. Viszont a vasúton a diákigazolványt, de a vasutasnál a kalauz nem kérheti el adott esetben a személyigazolványodat. Tehát ő mire jogosult a rendőr. Tehát itt ilyen nagyon finom, apró különbségek vannak, amikkel tisztában kell lennetek, mivel ti jövőre már nem ide, lehet, hogy nem is Harasztira, hanem éppen Budapestre fogtok bejárni, busszal, vonattal, nagyon-nagyon fontos ezekkel tisztában lennünk.